gyakorlatilag a kommunikáció az első találkozási pont, meg hát minden találkozási pont kommunikáció, de valahogy ez egy szinte már egy ilyen első benyomásként már ide vagy oda fognak téged sorolni, hogy milyen a megjelenés, milyen az arculat, milyen a tartalomnak a színvonala, a minősége, hogyan jelensz meg, egyáltalán hol jelensz meg, milyen kategóriájú tartalmakat hozol létre, ez mind-mind meg fogja határozni azt, hogy hova fog téged pozícionálni az érdeklődő, a potenciális vevő. És mondok egy példát, nyilván én is szeretnék ugye a saját piacomon a legjobb vevők irányába szólni. És mondjuk csinálom ezeket a YouTube adásokat, és ehhez elkezdtem beruházni eszközökbe, tehát hogy közel már 1 millió forintnyi eszköz áll a rendelkezésemre, mindenféle mikrofonok, meg világítás, meg kamera, meg nem tudom mi, hogy ezt egyre jobb minőségűvé tegyem. Amit mondani fogok, az most nem változik, annak is próbálom a színvonalát növelni, de tulajdonképpen már, hogy első ránézésre hogyan ítélnek meg, már az egy nagyon fontos dolog, mert gyakorlatilag akik hajlandóak több pénzt fizetni, mert magasabb minőséget várnak el, azok már ezekből az apró jelekből is le fogják szűrni azt, hogy vajon te mennyire vagy igényes, vajon mennyire próbálsz, mennyit teszel bele abba, hogy tényleg megteremtsd azokat a feltételeket, azokat az elvárásokat, azokat a tényezőket, amiktől valami tényleg ebbe a prémium kategóriába fog tudni tartozni.